Picture. Oh, nice, Mamondő. Ja. És akkor meddig? Hagyjam ezt. És a vége nem lesz? Vége nem lesz? De. És hogy zárjam ma? De most akkor kimész a képből nekem. Újra nyom meg. Minden kezdőnek adnak. Amíg megy, igen. addig megy a rec, Igen, meg számol. igen. Ebből tudod, hogy megy. Aztán úgy. És akkor megint nyomjam? Csináld. Hát érdem. Te lassú vagy. Lenyomtam. Már 19. Jó. Kész? Szerintem. Hogy hívják kéne valahonnan, de nem olyan nagyon, még seprence. Hát egy seprencét vágjál hozzá, és akkor így túl, így meg túl tarka. És azt fölveszed? Hát azt fölvenném, mert a seprence nincs egyáltalán fölvéve. Ha úgy gondolod, hogy minden legyen fölvéve, vagy inkább a csinálás. Jó, hát akkor... Jó, elég tudjátok. Nem csak. Autóajtót kinyithatnál. Akkor veszel még föl Mondd, hogy mit csináljak. esetleg seprencét? Lehet, de jó. Például itt. Ezt nem kell nézni ide? Most az új cipődet kipróbálhattad volna. Nem jó? Tehát csak egy kép volt, ugye? Egyet kellett nyomnom. 1100. 1100, igen. Szuper. Köszönöm. Rögtön adok róla nyugtát azért, jó? Nem nyomtad meg rendesen.